Szeretnéd megtudni, hogyan tarthatod meg a legjobb kollégáidat, és hogyan növelheted a céged hatékonyságát? A Megtartás című könyvünkben pontosan ezekre a kérdésekre keressük a választ. Abban segítünk, hogy megtartsd a legjobb embereidet, és elkerüld a fluktuációs káoszt. Legyél vezető akár Budapesten, akár Debrecenben, vagy bárhol máshol, abban biztosan egyetértünk, hogy a legjobb munkatársak elvesztése fájdalmas, és bizony nagyon költséges. Ebben a könyvben 190 cég és 170 000 munkavállaló tapasztalatát osztjuk meg veled olyan konkrét gyakorlati tanácsokban, amelyeket akár azonnal alkalmazhatsz. Például abban, van-e lehetőséged visszafordítani valakit már az ajtóból, ha felmondásra készül. Ha tényleg szeretnéd megtartani a legjobb munkatársaidat és a fluktuációt megelőzni, ne habozz tovább. Ez a könyv segít abban, hogy akár 3 hónap alatt látványos eredményt érjél el. Hoztam is egy tippet számodra, amit azonnal el tudsz kezdeni alkalmazni. Vedd elő most a naptáradat, és tedd be legalább 2, maximum 4 hetente a munkatársaiddal való 4 szemközti beszélgetést, ami nem több, mint 30 perc, de ez a beszélgetés nem a munkáról, hanem róluk szóljon. És egyszerű, célirányzott kérdésekkel csodákra leszel képes. Mint például, miben segíthetek, hogy jobban érezd magad nálunk? Vagy miből érzed azt, hogy elismert vagy? Ne várd tovább. Rendeld meg a könyvet, és tedd meg az első lépést a munkaerő megtartásért. Töltsd fel a munkaerő megtartás eszköztáradat.